Beleköpöm a szót a szemükbe. Enyém a szó, enyém a köpés joga. Pislognak, véráramukba olvad, és utána már nem néznek megvetően, csak félelemmel, hiszen nálam a szó, ami már az övék is. Én vagyok ők, ők pedig én, és minden a szói. Rám néznek, vén embert látnak jelentéktelent. A férfiak közönyösek, a nők arcán türelmetlenség, mintha legyethessen tenének. Megvetnek, akik felismernek. Gyilkos, gyilkos, morogják, de nem fordulok feléjük, korai lenne. Versenyzek az idővel, egyetlen járdán haladhatok, a szó ellenségei bekerítettek, nem léphetek olyan utcákra, amelyeken azok neve virít, akikre szót köptem, megtörni a misztériumot, amit akkor sem értettek, amikor ott álltak előttem. Nyakasan tartották magukat, csak én láttam rándulásukat, amikor beléjük hasított a szó. Feltételes módba helyezte őket, mert a szó akkor még így működött. A csúcson álltam, sártenger nyílt hangom rezgésére, tollhely törött a papírba. Elpattant a vessző, a víz szivárgott, a jegyzőkönyv a zárósorra várt. Aztán elhalványult a szó, és csak távolról figyeltem, ahogy alárendeltjeim a púderos jogtudorok ráolvassák mindenféle zsenge húsra, de az alig hasonlított az én köpéseimre. Most, a taknyos orruak korában újfent megduzzadt bennem a szó, erősebb, mint bármikor, pedig az irodámban már más csücsül, már csak néhányan ismernek. Nejlonszatyorral járok a vásárcsarnokba, felhajtott gallérről, az arcomat eltakarva. A csirkésnél összefutok az ügyvédek régi elnökével, nyugdíjas ő is. Csókol, mutatja, nem érdekli, miket írtak rólam a változás után. Megbeszéljük aranyerünket. Szemüvege zsírosan fénylik, és biztosan elmondja a cimboráinak, hogy összetalálkozott a csarnokban lopakodó doktor G-vel. Mire azok nagy hűket és hákot kiáltanak, mielőtt visszatérnek apró pénzben játszott partijukhoz. Nincs ellenemre ez a színjáték, egyszer majd én csókolom meg, és akkor felismeri bennem a szóköpőt. Sarokba szorítanak az utcák, az emléktáblák, az én nevemet kellene viselniük, én köptem a szót. Most mártíroknak nevezik őket, pedig passzív alanyok voltak, senki nem beszélne róluk, ha nem vagyok. És mégis vádlóujjak szegeződnek, nem tudják mekkora a szó hatalma, és amikor majd rájuk köpöm, megváltozik minden, összeállnak az értelem morzsák, és megértik, hogy azt tettem, amit tennem kellett. A szóhordozás a hálátlan dolog. Egy időben úgy hittem, furkosbot repeszti szét a koponyám, de a szó talán nem így tervezi. Nem a véremmel, hanem diadallal jön a világra. Csak azok a táblák, szobrok és utcanevek ne préselnének egyre és egyre. Valami nincs rendjén ezzel. Én, a szó, a táblák, a szobrok, az emlékművek, a vádló ujjak, a hamis csillogás a szemüveglencsén, és most ezek az emberek a lépcsőház előtt. Kérdezi a riporternő, aki az unokám lehetne. Szégyellem-e pofámat a forradalom évfordulóján, és miért nem zabált még föl a lelkiismeret? Bámulok a kamerába, világosan érzem. Itt az ideje, hogy beleköpjem a szót a világba. A szó dagad, dagad jön fel a mellemből, de nem fér ki a torkomon. A levegő se jut be, se ki, feszül az ütőerembe, dörömböl a homlokomon, ott a nagy zöld mikrofon, itt a szó, és ekkor szédülten ráébredek. A szó megakad félúton. Már visszanyelni sem lehet.